Azt mondják, hogy a Gen Z fiatalok lusták, és hogy egyáltalán nem akarnak dolgozni. Sőt, hogy a cégek már nem is szeretnének velük vesződni. Mi azonban a Kvantumnál teljesen máshogy látjuk ezt a jelenséget, úgyhogy segítünk tisztába tenni a tévhiteket. A valóság az, hogy a Kvantumnál 65 000 diáknál is több regisztrált már, és havonta több ezren keresnek munkát. Ez azt jelenti, hogy ők a suli, a vizsgák mellé bátran vállalnak esti műszakokat a pult mögött, fesztiválokat, vagy esetleg irodai projekteket. Tehát ezek a diákok biztosan nem lusták. És hogy a cégek nem akarnak a Gen Z-vel együtt dolgozni? Jelenleg több mint 200 álláshirdetésünk van a Kvantum felületén, és 1750 partner bízik a Kvantum megoldásaiban. Talán nem véletlen, hogy a Financial Times idei listáján a 15. helyet foglaljuk el Európa legdinamikusabban növekedő cégei között. Tudjuk, hogy az új generáció beintegrálása a szervezetben nem mindig egyszerű feladat. De mi segítünk nektek, nem csak előszűrjük a jelentkezőket, hanem támogatjuk az ő felkészülésüket, sőt, akár nektek, mint szervezet is tudunk segítséget nyújtani, hogy jobban megértsétek és jobban tudjatok együttműködni. Szóval a sztereotípiák helyett inkább keressük meg nektek a top talenteket. Hogyha ti is egy pörgős, fiatalos csapatot szeretnétek építeni, keressetek minket bizalommal.